Az alapítvány 1993-tól magyarországi jelenlététől kezdve kiterjesztette támogatásait a magyar civil szervezetekre is. Az elmúlt 20 évben 8 millió dollár támogatást hagyott jóvá, mintegy 440 magyar program megvalósítására, az oktatás, az egészségügy, a környezetvédelem, valamint a kultúra és a szociális területeken. A megújulást azt úgy kell értelmezni, hogy részben új támogatottakat találunk, de úgy is kell értelmezni, és úgy is szeretjük értelmezni, hogy régi támogatottainkat támogatjuk új ügyekben, és talán mindig nagyobb ügyekben, hiszen vannak visszatérő támogatottaink is. Itt tényleg az idén talán egy kicsit ilyen évfordulós tömkelekben vagyunk, hiszen az Alko Alapítvány 60 éves, az Alko viszont 20 éve van jelen Magyarországon. Székesfehérvár idén is számíthatott az alapítvány támogatására. 2012-ben újra a társadalmi felelősségvállalásban jeleskedő intézmények, civil szervezetek kapták meg a bizalmat. Nagyon sokféle program, esemény, felújítás, kisebb-nagyobb eszközbeszerzés történt az egyes intézményeinkben is, ugyanúgy mind a civil szervezeteknél is. Ahogy látjuk, itt a mai nap is több intézményvezetőnk van jelen, a városban tevékenykedő és hosszú múltra visszatekintő civil szervezet vezetője van jelen. Tehát látható, hogy ez a hagyomány szerencsére most már valóban hagyomány, és nagyon sokan köszönhetnek programokat, rendezvényeket, megvalósult álmokat annak, hogy az Alko Alapítvány ezeket a célokat és azok megvalósítását támogat. A Fejér megyei Szent György Kórház esztendők óta a támogatottak listáján szerepel. Idén 87 és meglepetésként további 10 000 dollárral gazdagodhattak mindannyiunk érdekében. A kórház nagyon sok területen hasznosította eddig is a kapott támogatást. Az aktuális támogatásunk pedig, ha lehet mondani, akkor a legaktuálisabb időbe érkezett, hiszen jól tudod, hogy a Szent György Kórház egyetemi oktatókórház lett. Az Alko az egyik legnagyobb mecénás jellegű adományozó Magyarországon, amely számos nemzeti és helyi elismerést kapott a felelős vállalati magatartás kapcsán végzett tevékenységéért.